Sziasztok gyerekek, én Zoli vagyok, és ebben a videóban pedig Minecraft Hardcore sorozat első része. Itt látható az ID, amit én legelőször beírtam. Ez lent lesz leírásban, és ugye itt van Hardcore módban, Hardcore, semmi csalás nincsen megengedve, meg semmi alapértelmezett bányomok, és akkor új világ létrehozása. Várunk, míg betölt gyorsan betöltsd be, mert nem akarok itt várni egész nap. Lehet, hogy bugolni fog a Minecrafton egy picit. Fákat nem lehet majd rendesen kiütni, mert ez általában így szokott lenni mostában. Bár nem tudom, mi okozhatja ezt a problémát, de nem. Ilyenekről beszélek. Egy picit lejjebb kéne venni az érzékenységet, mert ez és akkor így jó. Hát akkor ugye elkezdjünk alaphelyzet, hogy fával kezdjük. Na végre nem annyira bagol. Lekapogtam. Így most sem. Hát szerintem az lesz fogom csinálni, hogy elmegyek bányászni, és összeeszkáválok magamnak egy pici ilyen amatőr kezdő házat. Ott, de még csak köveket bányászok gyorsban. Ja. Egyébként, hogyha vége lesz ennek a sorozatnak, akkor szerintem ezt vagy megára ezt a mapot, vagy Mediafire-re fel fogom tölteni, és arról is lesz egy videó, hogy hol találhatjátok meg hogy kell betenni a Minecraftban. De ez csak akkor, hogyha vége lesz ennek a sorozatnak, ami remélem nem most lesz. Nos. Jó. Kezdték. És akkor nézzük is meg gyorsan. Hopp, ezt leestünk, ez nem baj. Kell egy csomó kő. Most. Minimum ilyen 11 vagy 12 körül. Mert szeretnék baltát is, meg egy kemencét is csinálni. Az 12 kell. Jó, akkor egy kemence plusz egy balta. Így jó, tökéletes ez az egész. És akkor szerintem még vágjunk akkor baltával még egy kis fát, mert a fa az jó. Akkor most vágjunk ilyen fát is. Szerintem ezeket a fákat fogom használni. Hoppa, bocsánat. Technikai probléma volt. Szerintem én ezeket a fákat fogom használni arra, hogy majd ezeket a fehér nyílfákat arra, hogy elfelejtettem, mit akartam mondani. Igen, hogy faszonát csináljunk. De majd kéne keresni állatkákat is. Leginkább bárányt, mert ha nem találunk bárányt, az nem egy jó mulatság. Termeket talál. Na, itt van bárány, jó van. Jó van, akkor már lehet ágyunk is. Aki nem igazán érte ez a játékhoz, az azért egy ütés voltával ez a bárány. Mert ugye a balta az 9-et sebez. Hoppá. Jó. Jó. Menjünk ki innen, mert itt nem volt FPS-em.
Most, hogy csináltunk ágyat is. Gyorsan. Szóval akár még el is tudunk aludni. De én szerintem most ide fogok telepedni. Hopp. Védjenem magad. Köszönjük szépen, hogy itt voltál, de menj már innen, mert laggolok. Nem akarok meghalni. Nem akarok meghalni. Oh. Nem rák meghalok. Jó. Meg fogok halni szerintem. Elég gyorsan, hogyha így folytatom. Jó, kiégetünk egy húst. Kiégetjük ezt. Jó. Ez egy picit fura volt, mármint hát én megijedtem most. Jó. Kéne még egy... Azért nem lehet lemenni, mert meg fog halni a rága. Főleg úgy, hogy nincsen fákjám se. Amúgy ezeket a kis szombikat utálom a legjobban. De most már ezt nem várjuk meg. Kisütjük az összeset. Ezért nem annyit. Hát ugye ezt majd kisüthetjük. És... Jó. Megvárjuk, addig lesz kajánk. Akkor ezt így fogjuk használni. De akkor is megvárjuk, addig lesz kajánk. Akkor jól van kajánk, egy darab kaja van. Annyi életem van, mint körülbelül egy ilyen csirkének. Most már szerencsére nem csak annyian van. Jó. Jó, egyelőre ide jövünk. Hallj már meg. Ja. És akkor bányászunk. Vagy várunk faszénhez fát. Meg most elkezdünk építkezéshez is. Mert az nem egy olyan jó és szép dolog, hogyha nincsen házunk, amiből tudunk menni. Jó van. Jó, viszont. Jó. Jó, ilyen bányászunk gyorsan egy kis olajat. Ó, milyen olajat? Bocsánat. Stronghold, azt azért mondtam olajat. Szenet. Megkövet. Hogy tudjuk fejleszteni magunkat. Jól van. Jó, megyünk el innen. Az nem az volt, amire én gondoltam. Jó. Miért? Ja. Jó. És aztán ma bagol és nem akarja kisütni. Jó, akkor most egy kevés kajánk van. Meg van itt láva is. Nagyon szuper.
bár most nem kéne a lábába beleesni, jól van. Az olyan, hogy van homok, ezt tudunk csinálni ablakot. Vagy üveget, bocsánat. Oké, akkor gyorsan csináljunk egy 2 chestes megoldást. Oké. Ide tegyük bele azokat, amik nem kellenek most. Ide pakoljuk bele a húsokat. Pont annyit fog tudni kisütni. És miután a húsok készen vannak azok, akkor ezeket is beletesszük. És menjünk gyorsan fát vágni, hogy majd tudjunk építkezni valami kis házat. Nem fogom nagyon felfullozni ezt a házamat. Oké, viszont kezd estelni, ami azt jelenti, hogy jönnek a szörnyek is. Szóval eszünk egyet, kiszedjük ezt is kiszedjük, ezt betesszük. Elaludtunk. Ez kell most az alvás. Oké, kiszedjük ezt ide beletesszük, hogy legyen egy csomó szenünk, ami viszont nagyon kell. És csináljunk gyorsan egy csákányt. Egy csákány. És akkor én arra gondoltam, hogy valahol ide fogok beépítkezni. Valahol. Falba szeretnék építkezni. Mondjuk ide lentre. Szerintem tökéletes, csak ahhoz kéne egy ásó is. Jó, tőlünk nincs. Jó van, még amúgy kövünk. Jó van, egy csomó, vagy nem sok. Nagyon kevés kövünk van. Kifejezetten kevés. De most igazából az a lényeg, hogy ide be tudjuk ásni magunkat. Oké, eddig kellett az ásó. Ami nem igaz, de... Oké, akkor letesszük ide szépen ezt a fákját. Így ezt így kiásom. Bocs, megakadtam kezem. Oké, és akkor beásunk egy kicsit. De rossz helyre teszem. És laggol a Minecrafton néha. Kevés lesz az FPS-em ettől a játéktól. Valamiért mindig ilyen 30 FPS körül van a játékon, most is 22. Amit ti most még nem láthattok. Az ugye olyan videóval felvelővel vesz, ami nem jelzi az FPS számot nektek. De nekem igen. Oké.
Jó, szerintem én nem fogom én ezt nagyon kiszépíteni. Hogy ki kellene? Azért nézzen ki valahogy, azért hogy kiszépítem, csak nem hiszem, hogy nagyon fogom fával szerintem kiszépítem, azt ennyi. Nem is kell olyan nagyon sok hely még. Ennyi szerintem bőven elég. Menjünk vissza, hozzuk a cuccokat, és beköltözünk ide. Jó, akkor oké, itt vannak a cuccok. De mindig leteszem véletlenül ezt az izét is. És kezd idegesíteni. Szóval most is lesz a kezembe. És szerintem faszénből nem fogok fákját csinálni. Csak sima szénből. Jó, ez így egész tűrhető. És akkor ki is egészítjük egy kis fával, hogy nem nézzen ki ocsmányul. Közben meg is nézem, hogy hol tartok. Ja. Melyik tökéletes. Hoppá. Rosszal vágtam fát. Jó, ez kell, ez kell, ez kell, ez kell. Oké. Ez azért kell, mert 14, vagy ezt a 39-et, ezt kiégetjük. Ebből a 6-ból csinálunk fákját. Szerintem ezt is így hozzácsapjuk. Ezt még, hogyha kell csinálunk botot, megcsinálunk egy csákányt is. Illetve ezeket a... Jó, és hogy itt van lába, mert használhatjuk a szemetesnek is. Akár ezt a lábát, mert ez nem kell. Ez se kell. És akkor most csinálunk ide ablakokat. Hogy informálódjunk a külvilágról, hogyha majd a házba leszünk. Igazából túl sokat is hoztam, szóval igazából mindegy. Én ezt szerintem úgy fogom megcsinálni, hogy ide is csinálok még egy bejáratot, csak ezt üvegből. És akkor majd nagyobb bejáratot fogok csinálni. Jó, ki is van szedve, és akkor a bassza is így kéne, nem így. És akkor... Ja. Én arra gondoltam, hogy kőtéglával tökéletes lesz. Ja. Csak ezt is itt kőtéglával fogom megcsinálni.
Igen. Addig szerintem én elmegyek a fát vágni, hogy teljen az idő. És szerintem ebben a részben ennyi lesz. Fát vágok, megnézem, hogy addig mennyi sült ki. És hogyha elegendő, akkor azt még leteszem. Utána el is köszönök, mert szerintem ez bőven elég az első beköltöző résznek. Jó, futás van. Az FPS-en az igen picit kicsi, de semmi probléma. Nincs vele, már nem szaggatok annyira, hogy a játék élvezhetetlen legyen. Hát nem igazán akart. Főleg úgy, hogy meg is rontottam. Nem igazán akart kisülni. Sok. De nem is van. Csinálok amúgy még egy kemencét, mert az jó. Az kell amúgy a kemence. Megnézzük, hogy mennyi sült ki. Jó van. Itt van 6 darab. Akkor mondjuk tegyük ide ezt a 6 darabot. Nászok. Jó, és szerintem ebben a részben ezt befejezem, mert nagyon be akarom fejezni. Szerintem gyorsabb legyen a másik kemencébe is rakok. Kiégetni a lomokat, vagy követ, bocsánat. És elvileg ez jó lesz. Gyorsan ezeket is akkor kiszedjük, hogy legyen helyünk. Igen, kérdezhetétek, hogy a kemence mellé miért rakok. Mert most nem akarom érted kiadni, hogy most itt mentem, ütöttem mindegyiket, ezt kemence mögött van, ezt nem. Mindegyiket bele akartam tenni. Bőven elég ennyi. Csoportolódhatsz. Ugye a szélére ezt nem fog tenni, mert a butaságot tenni. Szerintem ott teszem ezt. Meg ezt az andezitet, meg az ilyeneket, ezeket azért dobom ki, mert nem fogom használni semmire. Most sem, szerintem, meg majd később sem. Most végképp nem. Oké, végül is ennénk valamit, az nem lenne olyan nagyon rossz. Beteszünk mindent most. Kivéve ugye egy ennivalót kiszedünk. De meg ami kell, azt nem tesszük be, azt jelenti igazából. Jó. Hatot, nem 8-at csináltunk.
néztem. De ez ide kéne majd. Pedig most csináltam az ajtót. Nem tudom mennyi kell az ajtónak. 8, 6. Ezt sose értettem, miért 3 ajtót ad. Jó, körülbelül megvan, hogy fogom csinálni a dolgokat a homokkal. És akkor 12 darabot. Ügyes voltam. Tudom még a teteje is. Kivilágítjuk, mert kell a fény. Ne spammoljanak be ide semmilyen mobok. Van jó. Ja. Ja. Akkor ugye ezeket megcsinálom, amit szeretnék. Ide. Nem egy nagy cucc. De miért vagyok balfasz? Ennyire. Megvárjuk, hogy kisül, addig kiszedjük ezt a 3-at. Szóval akkor itt is vagyok. Szórakoztam szépen. Ügyesen. Kijön gyors minden. Ezt akkor itt be is fejezzük, meg oda kéne még egy. És jó is lenne. Tudom, hogy van másom, csak most nem akartam visszamenni és kiszedni. És akkor csapódhat egy következő. Szerintem jó, mondjuk csinálunk ilyen 8 kemencét, mert véletlenül megnyomtam. Fuck yeah! Esküszöm, kemencegyáros leszek, majd gazdagodnék belőle. Nem tudom ki mi. De én nem tudom ki. Ja, akkor. Azt meg úgy nem fogom elérni. Oda föl. Ez a 8. volt. És
Már ugye nincsen több, szóval értelmetlen volt szinte megcsinálni ezt az egészet. Ezért én most ezt itt be is fejezem. Betömöm ezt. Remélem lesz elég. Ez 1, 2, 3. Jó, az pont annyi. Amennyi össze fog jönni. Főleg úgy, hogy most összetörtem. Mert egy bal fasz vagyok. Ja. Jó. Jaj, gyerekek. Egyébként, hogyha tetszik ez a videó, vagy tetszik ez az ötlet, hogy Minecraft Hardcore, akkor nyomj egy lájkot, illetve ha szeretnél még ilyet látni, akkor iratkozz fel, és ne felejtsd a feliratkozás gomb mellett azt a harangot bejelölni, és vagy hát megnyomni, mert akkor biztosan fogsz értesülni arról, hogy jön a videó. Oké, szerintem én itt ezt be is fejeztem. Ebben a részben ennyit akartam csinálni. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!